Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket, elérkeztünk egy újabb naphoz, egy újabb energetikai kártyakivetítéssel. Megnézzük, hogy mire is számíthatok a mai nap. Általánosságban nem mindenkivel rezonálhat, de ha veled rezonál, építsd be, hogyha nem, akkor el kell engedni, fogadjátok tőlem sok-sok szeretettel. Na lássuk, a cigánykártya mit is üzen. Ajándékszerűen jönnek egyébként a házunkba, házasságunkba, kapcsolatunkba, a boldog megelégedettség időszaka vár ránk, viszont megint csak itt van egy kis hamisság, vagy hamis a gondolatod, vagy pedig hamisan gondolkodnak rólad, rossz indulatúak, pletykálnak, rosszat akarnak neked, de ti azért zárjatok össze, és akkor nem lesz semmi baj. Tehát ilyen hamisság, kettősség várható a mai nap, a házadba pedig döntést kell hozni házzal kapcsolatos hivatalos döntés, vagy pedig te döntesz valamit a házaddal kapcsolatban, házvásárlással, eladással kapcsolatban, stb. Jó, nézzük a taró mit üzen, ez alapján a kártyakivetítés alapján rezonál-e a cigánykártyával. Megnézzük. Pénzügyi helyzet stabilizálódik, azt látom, fordul a sorsunk szerencsekereke, és hát itt is a vitaveszekedés, harcok azért lesznek a mai nap. Figyeljetek oda a hamis barátokra, ismerősökre, mert úgymond rémálmaink, meg álmatlan éjszakáink lehet ez miatt, de lehet, hogy valóban pénzügyi problémák is lehettek az elmúlt időben, de ennek vége, kívánságotok teljesül, fordul itt a kocka, és minden rendben fog lenni. Jó, erre kell figyelni, úgymond a mai nap. Nézzünk egy angyali útmutatást. Mihály 8-as, szabad lehetsz, hoz bátor döntést a helyzeted megváltoztatására, de nem látod tisztán a dolgokat. Jó? Vigyétek magatokkal sok-sok szeretettel. Ha tetszett a videó, akkor lájkold, kommenteld és oszd meg az ismerőseiddel, ha nem szeretnél lemaradni, akkor kövess be. Ha te kis életedre szeretnél sorselemzést, jóslás, tanácsadás van, személyes, online, írásbeli, keres privát messenger üzenetbe Facebookon, holnap is jövök, addig is áldott szép napot kívánok mindenkinek, sziasztok!